Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, ilyeneket, ahogy szoktuk, mit gondol veletek kapcsolatban, és mit gondol általában véve. Úgyhogy fel is tesszük a kérdést, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mi van ezzel a szeretett emberrel, aki lehet nő vagy férfi is, bárki. Az ember ugye bárkit jelenthet. No, hát nagyon-nagyon gondolkodik. Nagyon gondolkodik azon, hogy valami váratlant tegyen, valami a hűséggel kapcsolatosan ő megváltoztassa az elképzelését, bár jelenleg ez ellen még küzd. Tehát azért gondolkodik ennyire, mert nem tudja egyelőre elképzelni azt, hogy az ő fogalmai szerint a kitartás, a hűség azon változtasson, vagy hogy az mire vonatkozzon. Megkérdezzük itt a gondolatot még, hogy mi ez a gondolat itt, mivel kapcsolatosak ezek a gondolatai. Itt a saját múltbeli hozzáállását, lelki hozzáállását azon gondolkodik rengeteget, és az, amit valószínűleg meg szeretne változtatni. Lehet azért is, hogy itt valamiféle kommunikációt hallgat, valakitől, valakivel beszélget, és annak van rá hatása, és emiatt jutott el ide, hogy esetleg ezen érdemes lenne elgondolkodni. Nem kizárható, hogy egyelőre ez nagyon erős befolyással van rá, ez a beszélgetés, amit ez valakivel folytatott, ez a szeretett ember. Megnézzük itt a kevés pénzt. Belebetegszik a gondolatba, hogyha arra gondol, hogy ő neki hátra kellene hagynia az ő szívének kedves szemét, és lehet, hogy tulajdonképpen olyanon gondolkodik, hogy ez a személy, hogyha ő hátrahagyná, akkor ez okoz benne ezt a nagy feszültséget, ezt a nagy ellenállást, hogy ő nem akarja végül is, de valaki mondja neki. Megkérdezzük még, mi ez a bosszúság. Ugye azt mondom, hogy itt valaki duruzsol, lehet, hogy duruzsol, igen, lehet, hogy valaki csak úgy mondja neki a hűséggel a kapcsolatos nézeteit, aki a múltból is jöhet az életébe, tehát a múltjából, de olyan is lehet, aki a múltjára emlékezteti őt, és arra, hogy milyen kötelessége van, olyan is lehetséges, és ő pedig lehet, hogy ezt úgy fordítja le magának, hogy akkor ez azt jelenti, hogy az ő szívének kedves szemét neki hátra kell hagyni, ettől kétségbe van esve, és ettől magába zuhan, de nagyon, és borzasztó rosszul érzi tőle magát, nagyon. Tehát egy ilyen kettősséget látunk. Ha megnézzük, akkor itt van a hűségnek azon az oldalán, ahol a múlt van, ahol ő maga a gondolatai is, és ahol az a kommunikációs állapot, akit valakivel folytat, az a helyzet, és ez, ahol meg itt van, hogy neki mit kellene hátraadnia, és mit kellene megváltoztatni, azt meg egyszerűen el se tudja képzelni, mert annyira fáj jó számára
ennek a gondolata is. De megnézzük, hogy akkor esetleg te vagy az, akivel kapcsolatosak ezek a gondolatok. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, mit gondol ő, mit gondol ő a nézővel kapcsolatosan. Hát leginkább azt, hogy ő nagyon sokat gondolkodik, amikor egyedül van, akkor újra és újra előkerülnek azok az emlékek, amikor ti találkoztatok, amikor a találkozásaitokon, amiről beszéltek, ahogyan tudtok egymáshoz viszonyulni, egymással beszélni, minden, ami kettőtökről szól, és ezt ő újra és újra átrágja magában, és bizony úgy látom, hogy ő most nagyon sok időt szentel ennek, hogy ezt újra és újra meggondolja. Az özvegy férfira kérnék szépen, hogy mi itt ez a magányosság. Igen, ez egyértelműen megint az jön ki, hogyha rád gondol, abba belebetegszik, hogy ő egyedül marad és nélküled marad, és ettől teljesen kétségbe van esve. Reménytelennek éli meg, de és mégis reménykedik abban, hogy van valami kettőtök jövőjével kapcsolatos, van valami lehetőség, amit esetleg ő nem lát, vagy ami majd történik. Megnézzük itt a látogatást akkor még, hogy ezzel kapcsolatban mi van itt. Nagyon-nagyon boldog lenne, hogyha végre sikerülne ez a találkozás kettőtök között, vagy az a fajta találkozás, amit ő elképzel a fejében, ahogyan ő elképzeli ezt az egészet. Ő nagyon boldognak és szerencsésnek érezné, hogyha ez így megvalósulna. Illetve az is lehet, hogy egyeseknél, hogy a múltban is már így érezte magát, és pontosan ezért olyan nehéz neki elengedni, ezért olyan nehéz neki bármi mást maga elé képzelni, mint hogy veled van. És ugye látható volt az előbb is, hogy azért bizony vannak ott más hangok is, amelyek nem biztos, hogy ezt szeretnék. Megnézzük akkor még, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Tehát a kérdés az, hogy mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban. Mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Ezt kérdezem. Mit érez a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy? Mit érez? Hát rohanna hozzád elsősorban, ezt érzi, meg azt is, hogy reméli, hogy összejön. Bár pillanatnyilag inkább a nemre szavazna, tehát hogy nem jön össze, de mégis ott van benne az elképesztően erős remény, hogy mégis sikerül találkoznotok, mégis összejön ez a találkozó. Na lássuk ezt az utazást. Mit jelent itt ez az utazás? Elképesztő vágyakat. Nagyon erős vágyakat érez irántad. Reménykedik abban, hogy találkoztok, és tulajdonképpen azt hiszem, hogy ennek az egyetlen gátja az benne van, az, amikor ő saját magába elképzeli az ő fejében azt, hogy miért nem lehettek ti együtt, miért nem jöhet ő, miért, és ez mind az ő fejében játszódik le,
nem valószínű, hogy a legtöbbnek van valóság alapja, sokkal inkább ö, az ő saját világának a kivetülését vetíti a kettőtök kapcsolatára, meg arra, hogy miért nem jöhet össze ez a találkozás. Még a bíróra is kérnék szépen. Hát a körülmények szerinte a körülmények nem igazán kedveznek nektek. Lehetnek olyan szokásai, amelyek már szinte függőségek, és amelyekről úgy gondolja, hogy amiatt teljesen lehetetlen az, hogy ő neked kelljen. Teljesen elképzelhetetlen az ő számára az, hogy ő így is jó legyen, és mint ahogy az előbb is mondtam, ez megint azt támasztja alá, hogy ő neki a saját fejében megvannak a gondolatok. Nem biztos, hogy beszéltetek még erről, nem biztos, hogy vagy ha beszéltetek is, elfogadja azt, amit mondasz, mert például te azt mondtad, hogy téged az annyira nem zavar. Szerintem meg ez olyan nagy tragédia, hogy igen. Bár ugye benne van mindig a pakliban az is, hogy te nem látod őt olyannak, mint ő magát, mert hogy nem vagytok így, nem éltek együtt, és lehet, hogy vannak olyan szokásai, amiről még nem beszélt, amire még nem láttál rá, és ettől fél talán, hogy az kiderül. Na, megnézzük akkor, hogy kiderül-e, mi lehet tudni a következő néhány napban, egy hétben, legfeljebb egy hétben, hogyan alakul ennek a szeretett személynek és a nézőnek a kapcsolata, arról mit tudhatunk meg? Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról? Hogyan alakul ez a kapcsolat? Hát a szerencse nem biztos, hogy először a ti oldalatokon lesz, és lehetnek itt féltékeny gondolatok, féltékenység, érzés se benned is elképzelhető, vagy lehetséges, de benne is. Mikor ő magában van, akkor lehet, hogy számtalanszor elképzeli, hogy te milyen, és kit találsz magadnak, és hogy te mennyivel külön vagy, és mennyivel jobbat érdemelsz nála. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ő neki ezzel elég sok problémája lesz a következő néhány napban. Megnézzük a betegséget, hogy miért van itt ez a borzasztó szerencse. Akár az is lehetne, hogy új lehetőség adódna kettőtök számára, de ő képtelen kiaknázni pontosan az ő saját belső korlátjai miatt, illetve azoktól a függőségek miatt, amit az előbb is láttunk. Tehát valami, vagy éppen az lesz hogy valami olyan változás történik, ami mellékesé teszi ezt a függőséget, amit ő él, amit ő gondol, ahogyan ő gondolja, és akkor onnantól kezdve ez nem lesz már lényeges. Megnézzük még a féltékenységet, hogy az mire vonatkozik itt. Ez itt igazából félelmeket is mutat, hogy hogy nem változnak az anyagi dolgok kívülről, nem lesznek jobbak, pedig jó lenne, hogyha változnának. Hát itt azt gondolom, hogy vagy azok az értékek, amelyeket ő korábban értékesnek gondolt, azokban kellene változtatnia, de nem mer,
nem, nincs meg benne az a bátorság, hogy lecserélje az értékrendjét egy másfajtára. Milyen értékrendről beszélek? Hát például, amikor az ember úgy nő fel, hogy hívő ember, és akkor jön egy ilyen, hogy egy nagy szerelmi, érzelmi csalódás, bánat, és akkor egyszer csak megtalálják az ilyen kártyás videók, és elkezd benne hinni, vagy elkezdi nézni, aztán elkezd hinni, és akkor ilyenkor lecserélődik tulajdonképpen a korábbi hite, mert hogy amikor hívő volt, akkor azért nem azt csinálta, hogy akkor oké, nézzünk mellette kártyás videót, és amikor átállunk a kártyás videók nézésre, akkor lecserélődik a hitünk. És egy ilyen, és ez elég jelentős világnézeti váltást is jelent, és mert ugye ez a hitbeli változást is mutatja, és pont ezért mondom én is azt, vagy én annak a híve vagyok, hogy bár egyes egyházak azt tanítják, hogy a kártya az ördög Bibliája, és tulajdonképpen abban van igazuk ezzel kapcsolatosan, hogy nem mindegy, hogy honnan jönnek az információk, aki a kártyát készíti, nem mindegy, hogy miről beszél, nem mindegy, hogy van-e benne a hangjában, a rezgéseiben, akár káröröm, akár leszólás, mert amikor ilyen energiák megjelennek egy ilyen olvasásnál, no, azok már nem biztos, hogy a tisztai energiából jönnek, ugyanis ahhoz, hogy a tiszta energiát tudjuk áramoltatni, ahhoz egy szellemileg, tehát egy magasabb rezgés szintre kell váltani, ott meg mondjuk nem káromkodik az ember. Tehát ott nem lehet, nincsen benne rossz indulat, nincsenek ezek. Ott már egy lépcsőfokkal átlépte ezeket a változásokat, és például ez is nagyon jellegzetes, de ennek a meglétéhez például egy nagy változtatásra van szükség, és hogy ezt így felvállaljuk. És őnek is valami nagy változtatásra van szüksége, ilyen nagy változtatásra, hogy akár rezgés szintjét emelje, akár tudatszint változásra, és bizony az mindig félelemmel jár, nagy félelemmel, mert olyan dolgot kell hátrahagyni, amit egész életében addig ő igaznak hitt. És úgy látom, hogy körülbelül ez lesz a nagy kulcs kérdése a következő egy-két nap, vagy néhány napnak, egy hétnek, az ő részéről mindenképpen, és lehet, hogy a te részedről is, hogy mi az, amiben eddig hittél, és megnézni azt, hogy tényleg igaz-e úgy, ahogyan eddig volt, vagy közben már nem is úgy hiszed. Én azt gondolom itt, hogy a Jupiter az oroszlánban tulajdonképpen így a nappal megvilágításba kerül ugye a Jupiter maga a hit bolygója is, és rávilágít így a nap arra, hogy milyen a hitünk. És az oroszlánban lehetőséget kapunk arra, hogy ezt meglássuk, és fölragyogtassuk magunkban a hitünket, akár hogyha volt árnyékba dugott részünk is, azt is. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót, és a hétvégén, szombaton nem lesz a munkanap átcsoportosítás miatt személyes találkozó, hanem egy hét múlva, 15-én lesz, és akkor a leírásban, meg az első kommentben megtaláljátok a regisztrációt. Ahogy szoktuk, aki volt már, ugye azok tudják, aki meg nem, azt meg szeretettel várjuk, mert nagyon jókat tudunk beszélgetni mindenféle ilyen problémáról, és mindenféle megélésekről, és sok ahol élmény van, hogy ja, neked is, ja, és te így, szóval, hogy ilyen jó hangulatú szokott lenni, úgyhogy mindenkit szeretettel várok, és köszönöm, hogy itt vagytok, a kommenteket, a lájkokat, köszönöm, a feliratkozásokat is köszönöm, és amíg nem találkozunk valahol, valamilyen módon, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!